itt viszont lehet lefelé menni. Onnan jóval, ott nincs kevesebb a kempinók a zóna. Szerintem egy romboló menjen a melyikre, a ára. Jó. Leszek majd most úgyis csak egy rombolójuk van. Ezt mondom én. Tále megyek én. Jó. De vigyázzál! Sima kaze. Szép bírod kapni. Mi sima kaze? Ja, az. Akkor a többiek meg B-fele? Többiek fújják a B-t és ugyanúgy lefelé, innen viszont kevesebb a kempinókkal lehetőség. Mert itt van egy pozíció, például a kicsora itt állt végig. Itt tenni a sziget mélyé, és oda csak úgy lődözgetett. Az nagy. De jó sok bérhajó van ebben a klánban, kíváncsi leszek, hogy mit tudnak. Itt minden a taktikán múlik, nagyon kevés a harc. Minél több hajó lesz kondícióban. A fenében mindig gyorsabbak. Ez jó úgy nézem az Isti be tudja, csak én attól félek, hogy ha benyomja akkor is a Moszkva a radart, akkor az Istit ki fogja csípni. Az lehetséges amúgy, viszont ha Isti befoglalja, akkor itt nem kell támadni. Tehát a... Ops. Jó jel. Moszkva, most ugye mondtál, arra megy. Kit spotoltak ki, hogy ide lő? Szerintem csak úgy random lő. Az igaz. Így tehát a ZAO főküldében, hogy a Moszkvának nincs felderítő repülője, ugye? Nincs. Nekem fighterem van. Már én most tudom lőni a Montánát. Lőjét. Igen, Spotoltak. Korona. Elítésből. Igen. Neked melyik lovat? De jó. Nem zavar annyira, csak ilyenkor nem akarok lőni. Itt van mindenki, tehát jól csinált az Isti. Akkor itt Ki adott nekik akkor a maflást? Én voltam, 3 citát adtam ma. Itt akkor ne támadjuk, sima védekezés lesz, ha Isti befoglalja. Nincs itt senki úgyhogy megcsinálom. És utána, benyomta a radart. Jó van, menekülj szállj, nem kell, Isti befoglalja. Na, nyugodtan. Következő ZAO. Itt van a sima torpedózott flankbe, rátok. De majd én először még detektálom. Utasszál le, hol a siba? Szép volt, Bálint. Itt van. Innen jön majd a torpi. De először én kapjak. Mert szerintem eleresztettem ilyen spotát. Ők itt nagyon jól csinálják, akik itt vannak. Őket nem is lássák, gondolom. Nincs már torpedója. Csinálok egy ívet, figyeljetek, majd valaki majd segít, majd hirtelen megjelenik a sima kis... Itt van! 12 kilométerre. Mindjárt megpróbálok, csak az első kör az repesz helyett átfélek. Lássátok a ZAO? Középen. Jó, lássuk. Bálint az ZAO ről rád, vagy ki? Nyomtam egy radart neki. Nyomtam egy pár torpedót. De itt pont határon van, úgyhogy lehet, hogy el fog tudni. Kilőttem a torpedóit az ZAO-nak. Látom. A buvár meg a kicsoda tudtok ti az ZAO-ra menni? Én torpedókat rálőttem. Így akkor visszaállok az ZAO-ra. Itt álltam volna, most pont nem látom. Mi az? Ködben van mindenki náluk. Nincs ködben, nem látjuk őket. 3. Ja, Minotaur. Van Minotaurjuk? Van ám. Kijutottam. Mármint ki. Gyönyörű, kiadta az a... Én.
Vigyázz Bálint! Kitudottam a Moszkvát is. A Kundi cserélje a Bálinta helyett amúgy. Kivel? Bálinta, tehát lényegében Bálintának alig van HP-ja. Na jó van, hát. Én csak a Zaut lőttem, azért voltam Aha. hátul. Csak már nincs lőtávolságban egy se. Akkor szerintem már innen mehetnek ki, nem? Egy Zao megindult szintén középre, Igen? Megint? de nem bírom spottolni. Basszát, bazd meg az... Én nem látom. Milyen repülő van? Gyerekek. Ki volt spotolva? Simának a torpedójára élő arra... Aha, itt van Mi egy. az, hogy... Megvillant a Zao, lássátok? Jön ide hozzám, igen. Meg zárom a szöget most már tényleg már. Kontra lebírjuk hozni, csak óvatosak kell legyünk. Hát két Én most próbálok hátul maradni, hogy tudjak majd HP-t tölteni még egy perc. Ki vagyok spotolva, na most megint leesett rólam a spot. De az a... Elspotoltak engem viszont. Megint Itt van. kispotoltak. Próbáljátok a simát, légy szíves, segít. Nekem itt van a Zao, úgyhogy az nem tudom, hogy a Zao már megy Jó. Gyerekek, a sima 4000 helten. Jó, Légy szíves, lőjétek. Igyekszem. Az a fontos, priority target. Ha oké. kell, akkor ki is tudom spottolni, mert... Gyerekek, már szét kellett volna kapni. Nem Én nem lőttem rájuk, itt a Zao. Na most megkapom a... És ti spoton tudod tartani ezt a Zao-t? Megpróbálom. Valaki priorizálja a Minotaur, de gyorsan, mert most fel van spotolva. Jó. Szép, Jó, szép, gyönyörű volt ez. A következő. Gyerekek, a máskor azt mondom, hogy a rombolót kell kiszedni, akkor Már romboló. olyan pozícióban voltam, hogy nem tudtam mit csinálni ott. Na az mindig priority target. Igen, csak eltűnik, és ilyenkor lemegy róla az ember, nem tudja. Nem? Tehát ha valaki nem tudja gyorsan felspotolni, Nem baj. A Zao ott elkezdett kempülni a sziget mögött, lássát. Be lesz foglalva, mondtam elsőjére, akkor megnyertük a csatát. Elnyelt már 3 torpedómat. Szép. Én meg tüzelem, égetem a montanát. Az a gond, hogy még 40 másodperc, még betű. Addigra nem baj, mert pont abban viszont nagyon jól állunk. 900 addigra már lehozzuk a csatát. Duplán ég. Szép. Pont, már meghal, akkor nyertünk is. Na. Gratulálok! Azért. Máskor a romboló az első célpont. Jó. Igen, a első célpont. Night time. Kap